Na, hallóztak, én Nick vagyok, itt van velem az egyik haverom. Neki most nincsen mikrofonja, feljöttünk egy RPG szerverre megnézni, hogy milyen. Szokásos, ahogy látom, Goodline RPG mód. Kíváncsi vagyok, mit változtattak rajta. Fiú. Na, itt van, közben itt üt. Na igen, itt akarok kezdeni. Na, itt. Kettes szerepjáték. PG. Olyat teszek, amit a való életben nem mernék megtenni. Folyamatosan eredetni sok nélkül. Ja, de te hallasz engem tényleg. Nem tudom, mit csinálja. Közben töltöm ki az RP tesztet. Szokásos, húha. Folyamatosan elütök valakit, valamit, mozdulálás. Játékos kezdésnél meg nem. Így. Na, mehetünk. Hát azt... Hol vagy? Hol vagy? Ja, jó van. Először teszteljük az adminokat, jó? Álljam már meg. Na, nézzük. Hallasz? Jó van. Na, akkor teszteljük az adminokat először is. Na, nézzük. Nézem, hogy mitől külön, mint a többi. Na szóval igen, ez a szerver. A városháza előtt elkezdenek lövöldözni. Az egy konkrét, figyelj! Kíváncsi vagyok, elkezdjél volna. Ne! Na, ez a Party RPG, igen. Elkezdik megkéselni. Ez a map is tényleg, ez itt RPG szerver. Dick. Na, vegyünk fel valamit, munkát, vagy nem tudom. Nem, még utána. Mi ez te? Na, felszállok, mondom mögé. Vigyél valamerre. Nézzünk körbe. Van-e valami változtatás? Igen, PPC tracking házrendszer van benne, hogy látom. Van még fullos kocsikkal szinte itt. Nem csalódtam, ez a mappolás is itt maradt. Menjél jobbra. Én most a fuvart viszel? Dick, akkor leszállok, én körbenézek a szerveren. Végülis azért, mert Spanom küldte ezt a szervert, hogy nézzem meg, nagyon jó. Sokkal külön, mint a többi. De még hárman szállnak ki és elkezdenek kirabolni. Mi ez te? Ez aztán van szerver. Na, még utána fut. Mi ez te? Bocsánat, helységesség. Jó, vannak 5-en, én még ilyet szólok, mi ez a sok most? Na jó, hát ezt a szervert itt is hagyjuk. Hellóztok. Ez lesz a Party RPG. Erre a szerveren ne gyertek, ugyanolyan többé, mint az összes Goodline módos szerver. Sokat nem értek vele. Hellóztok. Én Nick Smith voltam, ez most csak egy ilyen kisebb bejelentkező videó, hogy élek. Aztán ennyi, hello.